Köszöntjük szeretettel. Mi történt veletek így az elmúlt időszakban, mióta utoljára hallottunk titeket itt élőben? Hát éljük a boldog hétköznapokat, gyerekeket nevelünk. Ahogy meg van írva, a feleséget vettünk, gyermekeket nevelünk. És Gödöllőn gyülekezetben járunk, építjük a helyi eklésiát. Nagy örömmel, amikor el tudunk ide látogatni, rendszeresen vagy kevésbé rendszeresen. És igazából ilyen nagy drámai eseményekről nem tudok beszámolni neked. Viszont ami azt mondom, hogy ami úgy belül történik, mint apával, mint hétköznapi emberrel, vagy mint zenésszel, sokkal izgalmasabb, mert rájön az ember, hogyha a programok nem viszik, akkor egyszerűen oda kényszerül az Úr elé, és komolyan, és hogy igazából a dalok is, meg az egész élet újra és újra vissza kell menni a forráshoz. Újra, azért új forrás, mert nincs más, hogy állam, amit csinált, mert egy idő után kifolyt minden erő és minden energia, meg az ötlet, meg tehetség. És újra vissza kell venni, és hát úgy feltöltődni, meg hát majd meglátjuk, ugye, működik-e, de bízom az Úrban, mert ő viszont kifogyhatatlan az erőben, vigasztalásban, és hát még a zenében még meglátjuk, mi lesz itt délután. Mi a helyzet a közeljövővel? Készültök esetleg most valamivel? Készülnek-e új dalok? Esetleg új album? Erről tudhatunk valamit a kulisszák mögé esetleg, ha bepillanthatunk? Jó, ugye van egy kis titkos helyem, oda beszoktam menni, és elzárkozom mindenki elől, és az a helyzet, hogy akár öröm éri az ember, akár átment rövid időre valami kis bánat, ami hamar eltűnik, miest énekelek. Szóval valahogy az ember az énekét, szóval addig énekel, amíg ki nem jön egy olyan belső és örömös, míg a világos lesz minden. És hogy is olyan kényszerülve is vagyok, és természetesen jöttek új énekek, új dalok, és valahogy nem is lehet abba hagyni, mert állandóan jön. Tehát ez egy jó hírem, hogy valahogy a gyökereink azok, én azt tapasztaltam, hogy az Úr segített, hogy ne írjanak arra a bizonyos folyóra, és újra jöjjenek ezek a gyökerek. Na most a zenekarral folytattuk természetesen a munkát, meg folytatjuk. Nagy-nagy örömöm, hogy egyrészt, hogy még megvagyunk, az külön kegyelem, hogy élünk ezen a mai napon. Itt a csarnokban újra itt lehetek, ezt most nem olyan hivatalos, de nagy kiváltságnak tartom, és köszönöm a meghívást, hogy a fő szellemi gyár udvarán lehetünk, ahol zajlik az magyar ébredés, vagy az európai ébredés. Nagyon nagy kiváltság újra itt lenni. A másik dolog, hogy tényleg így van, megmaradt, a zenekar megmaradt, az alapító tagok, alapító atyák, ugye, kedves Szigeti Gábor katonatársa, bajtársa, szolgatársa, 4 gyermekkel, ugye, én is őket nevelek, és így. A másik nagy örömöm, az egyik, hogy megmaradtunk, meg vagyunk, a másik, hogy ugye ahogy telnek az évek, és sokszor éveket kell kitartani a bizonyos igeknél. Mert hogyha egy kis apró kis ötlet, az hamar elszállít egy szalmaláig, de hogyha tényleg ott van egy erős, súlyos kész, hogy te azt megcsinálod ezt a dolgot, legyen a zene, üzletélet, vagy valami szellemi, tehát amire te el vagy hívva, az évek múlva is megmarad. És nem valahogy a kegyelem nem engem, hogy feladja. Én nem azt mondom, hogy kitartottam, mert azért igazából törik, hogy az évek mennek előre, ugye én is már nem tínézser vagyok, szóval az ember törik. És önmagában hihetetlen törik. De van egy nálunk erős, akkora nagy kegyelem, akkora szeretet, és újra beállít abba a helyre, ahol kell lenned. Na most, ahogy így teltek az évek, hát bizony felcseperülök az én gyönyörű egyszerű kislányom, akik még így ringattak az ölemben, és íme. Kóla művész. Nem beszélve azért erről. Büszkeségem, atyai büszkeségem. A fiam, Párhegyi Nándán, a virágnak is, most már nagy lányom. Akkor kedves testvérnőm, Bea, Horváth Bea hegedűs, művész tanárnő, jól ismerik a Bonnemissza
iskolában. Az ő lányát pedig itt kíméljét lehet látni fővezetésen. Egy kicsit ilyen családiasra veszik. A hivatalos bemutatkozást majd másra hagyom, és most visszadom. Még említetted azt, hogy kitartottatok, és hogy egy kegyelem, egy áldás az is, hogy együtt maradt a csapat. Mióta zenéltek ki együtt egyébként? Mondjuk Gáborral. Régóta, hát igazából 1900! Kérdezem, 88 tavasszal az Rényi Miklós laktanya egyik azóta már lebontott barakjával. Tehát még lehet koszorúzni a helyet, ahol ledobtam a depressziót, a keserűséget, magamba akartam roskadni és mellé estem című történetet. De tényleg, valahogy olyan egyszerűen elkezdtem bízni, hogy Isten megbocsánatta a bűneimet, újra kegyelemben uralkodik, vezeti az életemet. És amikor ez máshogy ébredtem föl, amikor ez a néhány hit szava kijött a számon, hogy a laktanyában eléggé elvesztettem a fonalat, annak idején. Másnap veszem le a gitárt, addig ott porosodott. És egyszer csak jöttek a dalok. Ilyen abszolút egyszerű, mint hogy nekem vajos kenyeret szóval. Na, 1088 és rendszerváltás a 89. Mikor volt a rendszer? Akkor. Már úgy egész jól összeállt a zenekar, és valahogy rendszerváltás idején jött ki az